Sziasztok kicsik és nagyobb fiúk és lányok, ma folytatjuk a Vampire the Masquerade Redemption játékunkat, ez a második rész. És ha minden jól megy, akkor ma elég izgalmas részben lehettek jelen. Folytassuk is a küldetünket onnan, ahonnan abba hagytuk, és beszéljünk Vaneszkával. Good morrow, milady. Good morrow, my lord. We give thanks that the minds are restored to godly condition, and we rejoice to see thee in health after such danger. Yet there is danger in health, for I must forego thy tender ministrations. My lord. Yet now I suffer a new affliction, for which thou hast the only cure. I shall serve thee in any way I can, my lord. I have retrieved a sacred relic, milady, the amulet of St. Jude. I wouldst give it thee, milady, for thy devoted care. I take no gifts. The Lord's work is favor enough. It is the dearest of all I have, and thou art the dearest of all I have not. Please, keep this for my sake. Hát igazából majdnem szerelmet vallott a hölgyikének, bár próbálták kerülni a témát, de erről van szó, hogy hát na, megtetszettél, aztán hiába vagy apáca, de meghúználak. Erről szólt a játék része. Igen, és akkor konkrétan itt nekünk most ki kell lépni az ajtón, és egy eléggé... Hadd nem mondjam, mi jön. Good day, Archbishop Giza. Explain thy intentions toward good sister Inesca. I command thee to speak only truth before God. I find her the fairest of all God's creatures, and bemoan the cruel fate that hath placed her beyond my reach. In another time and place we might have found happiness together, as man and wife. Such thoughts are evil. Thy concupiscence damns thy soul and dooms Inesca. I command thee, purge such lusts from thy heart, if not for thy sake, then for hers. Do not tempt her away from her holy orders, thou wicked, selfish boy. She is out of thy star, and is not for the likes of thee. Her place is with me, with us, here in the convent. And thy place is out in the wilderness, striking the fear of God into the hearts of the heathen. If thou art strong enough to entertain such lusts, thou art strong enough to return to thy regiment. Alas, they are too far away. Well, the streets of Prague are still host to unclean demons. Perhaps thou shouldst destroy these abominations to expend some of thy hot blood. I must protest. My place is here. The demon queen confessed they sought to defile holy places. 'Tis my duty to protect these hallowed grounds when next they attack. Thy archbishop shall dictate thy duty. Hunt them in the streets. I obey, but I shall protect the streets in front of the cathedral and convent as well. I shall be watching thee, thou immoral lad. És akkor éjszaka van. Hát ugye összevesztünk ezzel a Gézával úgymond, mert magának akarja a csajszit, meg magunknak, és megvejtettük neki, hogy hát ha nem lenne apáca, már rég a feleségünk lenne. Ez persze nem tetszett a lénycsókának. És akkor Quest Log Updated. Na most megint sötét van, úgyhogy hurrá, pedig azt ígértem, hogy nem fogtok sötétbe látni dolgokat, bár hülye vagyok, ez egy vámpíros játék, itt csak éjszaka mennek a dolgok. A lényeg, hogy visszateremtek-e a hordók. Ja. Itt van egy hordó. Üres. Ez egy kard, de Rusty, na nem baj. Eljövünk erre, mert ha minden igaz, talán, vagy nem. Nem, mert nincs itt a hölgyike. Ugye az volt a lényeg, hogy kizavart minket az éjszakába ez a Géza, mert hát rá akartunk mászni a nőjére, aki nem is a nője. Na mit harapgás? Ide gyere!
Szóval rá akartunk igazából mászni erre az Aneszkára, de hát jó helyt van az így. Szépen eljövünk, levadásszuk a dolgokat. Itt van egy katona, vele nem tudunk kommunikálni. Bizonyos mennyiségű ilyen valamit kell megölni itt a pályán, úgyhogy utána jön a következő dolog. Igen. Hát, na. Itt nincs semmi egyéb. Én szerintem menjünk is és csináljuk akkor. Érdekes. Azt mondják, ne lófálj éjszaka odakint, ez meg itt van, bazd meg, hogy megegyék. Megye neked, puff. Haha. Igen. Itt egy öreg. Hát ezek aztán marhára nem értek meg, hogy ott kéne lenni. Aha, kis nasi. Ezeket eltesszük a zsebbe, majd jó lesz. Így. Ha minden igaz, akkor még egy slakta van valamerre. Talán ittem. Vagy nem. Nem baj. Milyen hülye egér hangja van. Szerintem vissza kéne menni a katedrális elé, mert nagyon eljöttünk, úgyhogy lehet, hogy most fogja aktiválni a következő küldi részt. Úgyhogy gyorsan visszamegyünk. Az biztos, hogy ezt a negyedet nem kell elhagynunk. Úgyhogy mindjárt megnézzük, mi van. Oh, 'tis the little warrior. I bet you're soft and tender inside your tin britches. I'll eat your gizzard while it's still attached to your quivering body. This is thy payment for bringing final death to Azra the Unliving. Hát igen, ugye ezek revenantok, amiket igazából ezek is ilyen gulszerű, amiket mondtam. Haha. Alarms from within the convent. Aneska, I will protect thee. The Archbishop be damned. És megyünk szépen, mert főszerelmesként megmentjük Aneszkát. Christof, thou hast brought evil into this holy place. This taint follows thy soiled soul. It burns. The she-cow's vile purity burns like unto the sun. Back to the abyss, hell-spawn. Thou art anathema in the eyes of God. Die and be damned! Away with thee! We forbid thee to defile this holy place! Na és akkor megint egy kis harc. Na? Ez az. Szupi, meg is vagyunk. It appears that I am once again in thy debt, brave sir, for coming to us in our time of need. As I am in thy debt, for saving my life with thy tender care, and for thy uncommon valor in standing with me against the forces of hell. I pray, my lord, that thou art always near to deliver us from this evil. Milady, I pledge my arm to thy cause for as long as I draw breath and beyond. Itt basztad el, And I fiam. have faith in the safety of our humble convent. His It skill was is better. great, and he fights with the strength of a demon. His courage has opened the minds again. Think how the gift of Cain would enhance the might of such a man. Aye, he has done great service to the Promethean cause by dispatching Azra without our involvement. But this decision must be made with surpassing care. With so many of us missing, we need his sword in the coming tumult. The other clans are surely considering him for the embrace by now. No doubt. But hast thou forgotten the power the Church wields over the minds of these mortals, Cosmos?
His faith is the strength behind his steel. Stripped of his faith, would he be of any use to us, I wonder? He has been cut from the herd by his wound. He's been separated from the heart of his sword brethren by many miles. Like any stray, he is more malleable. He may bend rather than break. Thou art wise, Cosmas. How well thou knowest the hearts of men of war. Yet I am not convinced. The Premissils are enraged at his continuing interference in their plans. I have learned that they have now placed a rich bounty upon his head. He'll not outlive the next moon. Get thee to the prince, and tell him that this night Ekaterina the Wise awakens another into darkness. Thy will is done. And Cosmas, should this Christof falter or fail, he must fall. Lady Inesca, I must speak with thee. Hush, lest thou rouse the convent with thy clamour. I have wandered the city for hours, yet each turn of the streets did lead me back here. My lord, 'tis dusk. Thou shouldst not be out of doors. Fiends shall soon be legion. I would fight all fiends of hell to stand at thy door. And how may our holy order assist his lordship this eve? Milady, thou must hear me. I sought to tell thee once before, but fear took my voice. What power could daunt the man who hath faced demons from hell? The face of an angel from heaven. Oh, my lord, Thou hast struck me a wound that heals not. My life's blood pours out before me, and I cannot stanch it. I do love thee, fair Inesca. I do love thee with a passion I have never known. My lord, I must protest. Such love is an affront to heaven. If thou deny me, I am undone. I cannot deny thee. I, too, am afflicted with a wound for which thou art the only cure. Ah. My soul fell when first I beheld thee, and now my heart is cleft in twain. My love of God and my love of thee have torn me to ribbons, for I must betray one to keep faith with the other. Thus my sins do pour out before me, for I have spilt my wickedness upon thy innocent bosom. Nay, 'tis my wanton desire that hath ensnared thy virtuous heart. I was a fool to confess my heart to thee. Gladly would I imperil mine own soul, but never thine. Then truly we are lost. Our souls are beyond all hope of redemption. My lord, look thou at the locket thou didst give me. 'Tis the locket of St. Jude, the patron saint of lost causes. Thus fate makes a bitter mockery of our plight. Say not so. Where the saints tread, hope follows. Perhaps St. Jude shall bring us hope past all hope. I pray we find a way. I pray so too. Thy hopeful words have filled my heart with courage, and I can leave satisfied. Farewell, fair Inesca. Nay, the streets are not safe at night. Thou must stay here in the convent till the sun shines again. May God have mercy upon my soul, for the devil has just placed into my heart the most impure of notions. I do tremble to confess it, but I feel I would cast away all holiness to stay. I would exchange an eternity of heaven's bliss for one night by thy side. Know thee that thou art not alone in such desires. Then truly I am damned. I am condemned for my lust, but I must not drag thee into the abyss with me. I must flee this holy place and return no more. My lord, come back! Hát ezek órákat tudnak beszélni, az biztos. Ez valami borzalmas.
against me. I command thee. Thou struggles nobly. I love such passion. A lesser man could not even speak in my grasp. What art thou? A demon sent from hell? I am here to save thee, Christof, to deliver thee from thy mortal shackles. By the power of the Lord Eternal, I banish thee from my presence. Poor child, thy faith died long ago. Amidst a dread battle, thou came to know thy true nature. Thou art a killer of men, no matter how thou dost try to justify thy deeds. Thou kills not when compelled by God, but when ordered by men. Now come to me. I am the mother of thy rebirth. I know thy ways, demon, and I have lore enough to kill thee. Nay, thou art helpless in my hands as a naked babe. Nay! Oh, nay! Aneska, water, I beg of thee. I thirst. I starve. I am Ekaterina the Wise, Ekaterina the Promethean, Ekaterina, the leader of the Brujah clan. We are the children of Cain, and now thou art one of us. God have mercy on my soul. I am damned. Steady now, whelp. Thou lackst the strength to fight, and I would slice thee in twain without hesitation. Thou must feed, my child, before the hunger overtakes thee and drives thee mad. Am I now a miserable demon, stealing blood to live, damned and cursed to hell? Is this all that remains of noble Christof? Nay, my child, there is far more to thee than ever before. Thou art Brujah now. We Brujah are the philosophers of Cain's lineage. Where other clans treasured gold and trinkets, we sought pure wisdom. We strove to unravel the thorny knots that bind the very gates of heaven. Are we damned? Nay, we are exalted. In fabled Carthage, we lived in concordance with all mortals. Together we sought the secrets of Eden, that the children of Cain and the children of Seth would be raised up. But the hated Ventru grew jealous of our power. The patrician clan betrayed us and tried to destroy us. We survived, but fabled Carthage did not. Despite this great loss, we Prometheans continue our search for harmony with all mortals. We are the most noble of our breed, Christof. We seek only the fulfillment of the dream that was Carthage. But we need thy help to achieve this goal. A war lies ahead. A terrible battle that calls for warriors like us. Wars among devils do not concern me. We will cause thee to think otherwise, whelp. Enough, Cosmos. The Brujah blood needs time to cool. Come, let us leave our young one to think upon his situation. But know this, Christof, thou would have been killed or embraced by our enemies on this night. We have given thee life eternal, and awakened thee to the true face of thy world. I do not expect gratitude, but our clan requires loyalty or death. There is no life in me. Even my heart has ceased to beat. My very soul has been stripped from me. There is nothing left for salvation or damnation. Thou needs must pledge fealty to thy new mistress. És akkor ugye választanunk kell, hogy mi a franc legyen.
Hosszú volt a picikét a videó egyébként, azért nem is beszéltem bele, mert fontos dolgokat mondtak el. A lényeg, ami a lényeg, hogy Christof meg Aneska mind a ketten totál szüzek, már ez lelátszott az első perctől kezdve, szerelmet vallottak egymásnak, de ugye mivel hát az egyik apáca, a másik meg lovag, nem lehetnek együtt, így Christof fogta magát, az kiment az éjszakába, ott meg elkapta Ekaterina, és hát átváltoztatta vámpírrá, mégpedig Brujává, vagy Brujává, ahogy ők mondják, mind a kettőt használják nyelvezetben. És ugye ő most egy vámpírrá született újjá, és igazából választani kell, hogy milyen lesz a hozzáállásunk ehhez az egészhez. Ugye most hát Christof szegény kicsit megszívta a dolgokat, de majd idővel feldolgozza ő ezt, nem gond. Úgyhogy arra megyünk, hogy még csak most hát alakultam át, nem ismerem ezt a világot, csak addig követlek, amíg úgy érzem, hogy jó. I am newly remade and know little of this world. I agree only to follow thy lead for the present. Such rebelliousness is unseemly in a Brujah. I do not like such willfulness in my childer. He displays as much fealty as can be expected from such a one, Ekaterina. Very well, Cosmas. Then thou may hold his leash. We shall see if he takes instruction with more deference. Christof, thou must understand that our enemies are legion, and none more vile than Clan Zamitzi, which infests Prague like a plague. The fiends seek thy death in payment for the slaying of Azra and her Shlachta servitors. If thou art to survive, thou must quickly master the powers of thy blood. Thou must pay heed to all our laws, or thou wilt become a gibbering monster like the Zamitzi. Our first law... Mistress Ekaterina, I crave thy indulgence. Christof is a man of action. His learning shall be the greater on the field of battle than the parlors of the Prometheans. Let me take him on my mission to Garanal's haven, where he may learn our ways firsthand. I could use a stout broadsword protecting my back. Christof is not yet ready. Verily, he is as ready as he shall ever be. I would have thy counsel, Cosmas. Christof is no Brujah philosopher. His hot blood cools too much when he has no mission and curdles. Send him forth. If he survives, he will have mastered our ways. Very well. Christof, go thou with Wilhelm Stryker. Trust what he says if thou wouldst outlive the night. Go, my swordsman, and strike deep into the lair of our dear ally, Garanal the Cappadocian. Most jön a kedvenc részem. Time to cut thy teeth, fledgling. Na és akkor induljunk is meg. Megkaptuk ugye Wilhelmet, mint havert, és akkor láthatjátok, hogy nekünk igazából megváltozott minden. Itt az új külding. Recover the Nod of Fragment. Nod egyébként az a könyv, ami konkrétan a vámpíroknak a bibliáját jelenti. És akkor most már vámpírok vagyunk, kaptunk diszlipiákat. Itt láthatjátok. És akkor nekünk, mivel brúzsák vagyunk, tehát az első dolog, ebben a játékban van egy olyan, hogy Common Disciplines. Mármint disciplines. Ezek ugye általában a Feed, a Blood Healing és a Blood Strength. Ezek a többi játékban jelenleg nem találhatók meg. Eléggé vacak, hogy kivették, de ez van. Ezek olyan dolgok, amikre minden vámpír képes. És akkor, mivel brúzsák vagyunk, minden egyes klánnak a 13 klán közül azt kell tudni, hogy 3 különböző erőssége van. Ezeket nevezik disziplineknek, és akkor a bruháknak, vagy brúzsáknak, én brúzsának fogom ejteni, nekem az esik jobban a számra. Van a celerity, ami gyorsaságot jelent, van a potence, ami fizikai erőt jelent, és van a presence, ami ilyen kisugárzás igazából. Úgyhogy ezek az alap összetevői a brúzsáknak. Ugyanezzel rendelkezik Wilhelm, viszont ő már tanult egy kis proteánt, ami gangrel típusú képesség. Azt kell erről tudni, ahogy látjátok itt ugye sorba, neki különböző dolgai vannak. Ezt a fajta felépítést én a játékban piszokul szerettem. Sajnos ezt a Bloodline-ból kivették, ott igazából egy hack and slash-re vették át a játékfigurát. Tehát Wilhelm, ő egész jól megvan, és akkor már is azt mondjuk, hogy passzolj át nekem vért. Így, dankeschön. És akkor nézzük, Wilhelmnek lesz Blood Heal, Év, igen, Potence, Celerity,
Ezt tegyük már ide be. És én szerintem neki ott más nem kell. Blood Healing Feed ott van a mizén. Celerity, Potence. Eye of the Beast az felesleges. Jó. Neki ilyen lesz a szettje, és akkor ő menjen alapból klón. Mi itt vagyunk. Nekünk van Feed, Blood Healing, Blood Strength. Van évünk. Ugye ezzel magunkhoz tudjuk csábítani az embereket, hogy megharapjuk. Potence, ez megnöveli a damage-inket, és Celerity, az pedig meggyorsítja, tehát gyorsít rajtunk, meg a támadási képességünkön is. És akkor én meg is iszom rögtön ezt a 2 vért, már csak azért, mert miért ne, hogy maximum legyen a vér. Igazából ezt kell tudni erről, majd ahogy fejlődünk a játékban, elmesélek nektek mást is. Tehát a Brujah, amit ugye itt elhangzott egyébként az intróban, és hát cutscene-be, bocsánat, nem intro, ezek nem intrók, cutscene-ek lesznek, meg nagyon sokat fognak pofázni egyébként a játék során. Azt jelenti, hogy ugye a Brujah igazából Kartágóban éltek, ahogy az összes többi 13 klán, de ezek a hülyék nem tudtak egymás mellett meglenni, és egymásra mutogatnak, mert mindenki megtámadott mindenkit, és lepusztították a várost. Utána elmenekültek, és mindenki különböző területekre menekült. Innen alakultak ki ugye ezek a nézeteltérések, hogy mindenki utálig egyébként mindenkit, van, aki kedvel valakit valamennyire, stb. Ezek már olyan intrikák, amikben nem megyünk bele. És akkor kiindulunk Brujahként a nagyvilágba, és most fog elkezdődni számunkra az igazi játék, úgyhogy menjünk is. Ekaterina is a scholar, not a warrior born. She would keep her fledglings studying vampire lore in her nest till Gehenna comes, and never hurl them from the nest to test their wings. But I cannot spend hours debating Cainite wisdom in a university. Give me a stout broadsword in my hand, and the sweet taste of my foe's blood on my tongue, and I have all the wisdom I need. And I suspect thou art akin to me. I am not akin to thee, blood guzzler. I strike only those that deserve my steel. I do not murder the innocents to gorge on their blood. Thou shalt feed upon blood, or thou shalt die. But thou need not kill to do so. Drink only so much blood as will sustain thee. Suffer thy prey to live on, for to kill during the feeding is to violate our Promethean ethic. And that way lies the beast. The beast? A beast born of Cain's sin doth coil within thy breast, Christof. Keep it at bay, or be lost forever. Acts of cruelty unleash that beast, until it rules thee, as it rules many of Azra's kin. The beast made them madmen? Nay, the mad vampires are called Malkavian. Shouldst thou meet one, God help thee. Shouldst thou need his assistance, God cannot help thee. Nay, the beast is not mere madness, but demonic possession by the curse of Cain. We Prometheans are wayfarers in the land of the beast, but we stray not from the road of humanity, the via humanitas. By our acts of compassion are we saved from the jaws of the beast. Remember this always, or be devoured from within. Ugye most magyarázta el nekünk Wilhelm, hogy amikor kevés vér van bennünk, igazából beüt az a dolog, hogy elkap minket a szörny. A szörny pedig nem más, mint mi magunk egyébként, de egy ez Cain átkába. Thou hast life everlasting, so long as thou keepest thy pallid flesh hidden from the sun's hateful rays. The life-giving sun only brings death to the likes of us. Each day we must retreat to our haven in the chambers below the university. Hát igen, elmagyarázta, hogy ugye ott lesz nekünk a helyünk. Ha sikerül, akkor most le is megyünk. A lényeg, hogy ahogy mondtam nektek, a szörnyetek valójában egy forma, amikor nincs benned elég vér, akkor ez előtör, és akkor mindenkit mindenfelől támad. Itt van egy újabb save point, ha jól emlékszem. Ja, nem, itt lehet fejleszteni a képességeket, és minden egyes dolgot XP-ből lehet fejleszteni, ha jól emlékszem. Igen. Costolan, Feed 2-es, igen, Blood Healing, arra nem nagyon lesz most szükség. És akkor itt lehet fejleszteni, hogy miket akarunk feljebb nyomni. Én azt mondom, hogy kellene nekünk... Az a baj, nem tudom melyik mit ad, hogy
hogy a damage az mit befolyásol, és szerintem nem is írja ki. Ahogy látjátok, sajnos a fétünk lecserélődött Humanity-re, a staminánk Bloodpool-ra, úgyhogy van ez így. Nekünk, amiből talán a legjobban hasznunk lehet, az a Potence, amit 2-re megemelünk, illetve az év, amiből majd enni tudunk, és a feed, hogy sikeresebbek legyünk, és akkor nyomjunk már rá egy picit, mondjuk 5 pontot így a strength-re, és a karizmánk az elég magas, az apparence-re is nyomunk egy párat, így, és akkor ok. Itt van a tatyónk, ezeket majd eladjuk, jó? Tehát itt tudunk úgymond fejlődni a sírunknál, ugye ez a mi koporsónk, igazából csak mi lakunk itten, senki más nem alszik ebben a szarságban. Itt lettünk feltámasztva, ugye, hát ez van röviden. Ja, itt van a save pont, bocsánat, itt lehet menteni, és akkor University-re rá is mentünk. De hát persze amúgy automatikusan lehet benne menteni, tehát ne jegyetek meg, ez csak egy ilyen extra dolog. És akkor menjünk is egyébként a küldünk felé, mert már fél óra eltelt a játékból, és még nem csináltunk semmit, csak magyaráztak nekünk a szűz szerelmesek, úgymond. Wilhelm egyébként egy jó felgyerek, hát, ja, alakulni fog itt a dolog. Én azt mondom, hogy fogjuk magunkat, elmegyünk erre. Most ugye, hogy elvettük tőle azt a 2 vérköcsögöt, úgymond megnyittuk, és akkor biztonságban vagyunk, mert magas a erőnk. Mármint a vérünk, bocsánat. Vért lehet szerezni ezekből a patkányokból. És hát ugye, ha megiszod, akkor mennyit is ad? Nem mutatja meg. De plusz 10 vért. Így. És akkor most 100-on vagyunk, mert megittunk 2-t. Állati vért is lehet inni, sok minden mást. Adjuk már el a dolgainkat, amink van. Good day to you, young sir. Ezeket ide adogatom. Ezt nem veszed meg, Good jó. day to you. A kovácsot és unornát továbbra is lehet használni. Bár a kovácskert nem vette észre rajtunk, de most ha elmegyünk Unornához, akkor őnek rögtön leesik, hogy mi a hézag. Menjünk egy... I grow faint. The hunger overcomes thee. The beast strengthens as thou weaken from lack of blood. Canst thou feel him uncoiling in thy heart? Thou must feed. Feed or die, Christof, for I shall kill thee before I let the beast claim thee. És arról van szó, hogy rányomunk erre, és szerintem nem emlékszem, hogy jobb gombbal használjuk. Igen, jobb gomb. De mivel engedjük el? Ajjaj. Jó, magától elengedte. Only what thou needs, Christof. No more. Behold, his wound vanishes. Monsieur shouldn't drink so much wine, eh, Christof? Do not worry. He'll wake up and know nothing of what has happened. Most mortals find great pleasure in the dark kiss. Ekaterina tells us that in Carthage the mortals happily submitted to it. Hát, ja. Na szóval megyünk tovább. A lényeg, hogy meghagyották nekünk, hogy felhasználjuk a képességeinket. Csak azt These mondom, hogy powers tempt me to dark acts. How easily could I rain devastation on all who vex me? Thy fear and thy power conspire to make of thee a beast. Seek thee an anchor for thy humanity, a rock to cling to when storms come. Anezka. Love for a mortal is the most dangerous of all anchors. I must see Anezka. That is most unwise. The cheerful world of daylight is lost to thee. I must see her again, just to look upon her for a moment. Ekaterina would not be pleased. Oh, very well. Shouldst thou display valor on our mission this night, I shall take thee to the convent, but only for a moment to glimpse her as she sleeps. Now come, our mission lies ahead. Hát ugye, igen, már is arra gondol, hogy ott hagytak a csajszit hátra, úgyhogy majd
megígérték neki, hogy ha vége van a küldetésünknek, akkor újra láthatja őt. Hát, kb-ja. És akkor megyünk Unornához is. Hello, young one. What is it you... But hold. You do look so strangely. Ah, they have hurt you. The Canaanites have taken ye for their own. Oh, my poor boy. But fear not. Unorna neither fears ye nor casts ye out. I'll help ye, if I can. Hát igen, úgyhogy az öregasszony észrevett rajtunk, hogy ugye, hát már nem azok vagyunk, akik voltunk. Úgyhogy, és megkaptuk igazából, amit meg akartam nektek mutatni. Lehet venni ilyen vérköcsögöt, vérüvegcsét, és akkor vannak itt különböző képességek. De a Awaken Scroll lesz az, ami nagyon fontos lesz nekünk majd a későbbiekben, úgyhogy veszünk belőle vagy 2. Találni is fogunk persze, de nem gond, mert azt hiszem ez az, ami feltámaszt. Ok. Go with God, young one. Ja, hogy nem, mikor halottak vagyunk, közt. Na, mindegy. A lényeg, hogy a öregasszony továbbra is használhatjuk, a kovácsot továbbra is használhatjuk, és akkor igazából a monaszteribe kell mennünk, elfelekelni néhány kapadósiánt. Tegyünk már sorba rendbe itt dolgokat, mert itt nagyon sok mindent fogunk találni, sőt, lehet az lesz a legjobb, ha ezt kiteszem ide. Így. Jó. És szerintem nem kell Wilhelmnek adnunk semmit. Nézzünk rá. Ja, dehogy nem. Hát... és neki is van 2 Awaken Scrollja. Azt letesszük ide, bár ő nem fogja használni. Hát mindegy, menjen ezzel. Így már 2 inventorink van. És akkor neki indulunk ennek a küldinek. A lényeg, hogy... ugye most, hogy vámpírok vagyunk, és Ekaterina volt úgymond a nemzőnk. Hát így mondják a vámpír társadalomban, le van szarva. Azt a küldit kaptuk tőle, hogy menjünk el a templomba, vagy hát a monaszteri az nem templom, az egy ilyen apátság. És rúdossunk meg néhány kapadósián segget, mert loptak tőlünk. Úgyhogy ezt fogjuk csinálni. Szépen feldoljuk az otthonukat, hogy visszaszerezzük a könyv részünket. Ugye a Book of Nod, az a Nod könyve, azt a Káin maga írta, és abban le van egy csomó minden ősi képesség, meg stb. Behold Petron Hill Monastery, haven of the Cappadocian vampires in Prague. The monks are vampires? Nay, the Cappadocians lurk in the desecrated crypts below the monastery, out of sight of the monks who provide them with fresh blood. Only those monks that serve Garanal know the real master of the monastery. Hát igen, itt elmagyarázta ugye Wilhelm Christofnak, hogy a kapadósianok azok nem papok, ahogy Christof gondolta, hanem ugye ők vámpírok, akik a kriptákban laknak. Azt kell tudni a kapadósianokról, hogy ők a halotélesztők, vagy hát nekromanták ebben a világban. Kicsit eljövünk erre, szétnézünk, bár szerintem nincs itt senki, csak néhány ember kell. Vért most nem kell szívnunk. A másik dolog pedig, hogy ha emberre támadtok, és meglátja valamelyik másik, akkor gáz van. Mondjuk itt ezen a részen talán éppen nem. Elő nem tudunk bemenni, ugye? Ha jól emlékszem, csak oldalt. Igen, amit oldalt tudunk bemenni a kriptákhoz. Ide. What is our mission? A mission of misfortune. Wise and noble Garanal is friend and ally to Ekaterina. I take no pleasure in storming his home, but Ekaterina has divined that the Cappadocians have stolen from her. We seek to retrieve a precious fragment of the Book of Nod, the wisdom of the ancient Canaanites. Why would Garanal steal from her? We know not. Until we learn all, we cannot let them know we serve Ekaterina. Na ja, úgyhogy lejövünk először ide be, bocsánat, nem jövünk le. Itt tudnánk enni, itt van egy kis arany, van egy kis ládikó, azt felveszünk. Hát, arany, ura. Igen, itt szerintem más nagyon nem is található itt nekünk. Úgyhogy most már mehetünk lentebb, csak nehogy nekiessünk valamelyik
papnak, mert ezek annyira elénk mozognak, hogyha a kurzort rányomom, megtámadja őket. Úgyhogy óvatosan kell közlekedni. És akkor már is itt vannak a kapadósianok. Na, őket lehet kapni. És akkor használjunk potenszet. Gyerünk! Igen, egy meghalt. Amikor egy vámpír meghal, teljesen ilyen csontá, meg porrá olad össze. Úgyhogy ezek így jártak. Itt van valami. Majd mindjárt megnézzük. Jó sok vért használtunk. Ajajaj. Ígyunk csak egy kicsit. Páncél. Nagyon jó. Ezt le. Ezt föl. És akkor Wilhelm megkapja ezt. És akkor ő felveszi ezt. Így. És akkor megyünk be szépen a helyékre. És megkezdődik a jó karácsonyig, úgymond. A kapadósianokkal. The Cappadocians are a strange clan, Christof. They seek to understand death and the secrets of the grave. Prepare thyself. Their halls are guarded by the walking dead. The stench of death taints this holy place. 'Tis fitting for the clan of death. The walking dead, figyeled? Na és akkor megyünk tovább. Ne. Használj vért. Na várjatok, akkor rányomunk erre. Mindig elnyomom egyébként a gombot, úgyhogy... Akkor inkább rányomunk a feedre. Na mindegy. Na, már elfejtettem az irányítást. Ez az, elkaptam, ezek. Ha kiszívjátok egy vámpír összes hírét, akkor meg tudjátok ölni. Legtöbbször ez egyszerűbb, mint hogy harcolnál. Úgyhogy van, amikor inkább csak ezt csinálom, azt hagyom, hogy kinyúljanak. Ott hátul már világít nekünk a zombi. Ez az, egyél. Igaz, hogy már túlletted magad, de nem baj. Így jártál, picsa. Vedd föl. Jó. És akkor megyünk, megtámadjuk őket. Zombi. To the abyss with thee! To the abyss with thee! Oké. Hát igen, ő már eléggé szarba van vérrel, úgyhogy adunk neki egeret. Wilhelm az egy pöcs, az nem tud magára vigyázni, mint mi. Nézzük, ez mennyire erős. Ó, francokat erős. Jó, eljövünk erre. Hát itt ki vannak belezve néhányan, úgyhogy ez annyira nem fontos. Final death to thee, my Canaanite brothers! The oblivion thou seekst is upon thee! To the abyss with thee! Igen. Nagyon jól jártunk egyébként ezzel a fegyóval, hogy kaptuk az elején ezt, mert az accuracy 10 miatt jóval oda tudunk nekik csapni. Ez például szart nem ér, úgyhogy ezt hagyjuk a fenébe. Jövünk tovább. Na gyertek! To the abyss with thee! Fontál! Na. Így. Nagyon figyelnem kell, hogy megüssem Wilhelmet, mert sajnos meg tudjuk ütni egymást. Meg az az igazság, hogy az lenne a legjobb, hogyha Wilhelm az healelne. És megettél minden patkányt. De pöcs vagy. Jó. Ó. Én megmondom, mi a fene lövöldözik nekem. Aha. Oda még nem tudunk bejutni. Na, majd mindjárt. Akkor eljövünk erre. És feljövünk ide. Egy kis potensz.
the abyss with thee! Együnk. Egyél. Hú, most egyél. Ez az. Jó. Engedd el, és akkor most Wilhelm legyen. Jó, egyél. Ó, de pacs vagy, he. Blood! I crave blood! De neked nincs kitéve... Na várjál. Akkor mindjárt változtatunk, mert... úgy látszik, hogy Wilhelm el lett baszva. Nincs neki kirakva a feed. Így nem tudja használni, úgyhogy feedre rakjuk. Így, és visszamegyünk a mi kis Christofunkra. Felvesszük a zsét. Eljövünk erre. Itt van valami. Lootolunk. Visszakul lootolunk. Van úgy, hogy ezekről az asztalokról ugye leszállnak a zombik. Úgyhogy előfordul. Itt meg. Ugye itt már leharcoltuk őket. Itt van valami. Gyere ide! Scroll of Awaken. Oké, hoppá, rossz gomb. Ezt kell nekünk a cuccos. Hát... ja. Mindegy, egyelőre elég hülyén van ez így. Menjünk tovább. Nem, bocsánat, itt van, ezt ki kell nyitni, ezt a kallantyút. És ha minden igaz, akkor most tudunk tovább menni. Mégpedig... erre rá tudunk nézni, ugye? Behold, the mural depicts Cain as God's favored son. Every child knows that Cain's sacrifice of grain vexed the Lord, and Abel's sacrifice of the blood of a lamb satisfied the Lord. But mysterious old Cainites tell us that the Lord craved blood, and reveled in Cain's second sacrifice, the blood of his brother Abel. The Lord raised up Cain over the other sons of Adam. He freed him from plowing the earth for food, and set a mark on him that he live forever. Garanal devoutly believes this Cainite heresy, which holds that the curse of Cain is truly a blessing. And thou, dost thou believe the Cainite heresy? If I am favored of the Lord, the angels have not seen fit to tell me of it. Igen, hát ugye arról beszéltek, hogy vannak más elképzelések is egyébként a Cainátkáról, de hát ez van. Most ide jövünk, itt fogunk egy kicsit bunyózni, aztán hagyjuk, hogy Wilhelm is zabáljon már valamit végre. Figyelj, haver, ne állj mögém, mert megülek. Gyerünk, To the abyss with thee! To the abyss with thee! Gyerünk már! To the abyss with thee! Itt van egy slemmi. Jó, ide fel kell jönnünk. Ezt is begyűjtjük, ezt is. Itt még régebben lehetett találni gemeket. Ugye ezek ilyen több lépcsős nyis ki az ajtót játékrészek itten, tehát igazából küzdünk minden. Itt leszoktak jönni a koporsók, mondja. Itt van a koporsók. Figyelj már! Így, egyél. Jó, egyél szépen, úgy. Addig eljövök ide. Itt nincs semmi. De megegyed mindet, ha mondtam neked. De egy pöcs vagy. Na mindegy. Jó van, akkor itt igazából ennyi volt, és akkor megyünk tovább lefelé. Most eljövünk erre. Thou dost fight thy allies with great zeal, Wilhelm. I take no pleasure in it. I just do what must be done. The only one I will not fight is Garanal, the leader of the Cappadocians. I chose to strike this night because Garanal and his assistant Serena have an audience with the Cainite Prince of Prague, Rudolf Brandl, and will not be here.
Hát igen, ugye elmondta, hogy nem örül neki, hogy itt harcolnunk kell, de ez van. Hé! Szállj már le róla! Na várjál, visszanyaltak, hogy lesz-e neked. Szívogatjuk egymást, igen? A lényeg, hogy ugye még itt teszik Christof. Wilhelm elmondta nekünk, hogy Gerinollal nem akar harcolni, és Serena az asszisztense. Ők most oda vannak a prágai hercegnél, aki Rudolf Brandel, és hát igen, azért választott ezt az éjszakát, hogy megtámadja ugye a bázisukat, mert a főnök nincs otthon. Gyerünk, támadás! Na! Jó. Akkor támadjuk egymást, fiam. Gyerünk! Wilhelm, húzzál már a picsbe! Akkor menjél, az bunyózzál egyedül. Schrambing! Mögötted! Hát támadjad már őket, szöcs! Itt van valahol. Na mindegy. Már 2 csörgést hallottam. És itt. Jó. Gyere! Aha, itt már le is mászott az asztalról. Ezt magyaráztam nektek, hogy ezek képesek lemászni. Ugye vannak olyan halottak, akik nem teljesen halottak. És akkor átadunk Wilhelmnek néhány dolgot, mert ez a pöcs már megint ki van vérből. Igen, ezt oda. Bastard Sword, minimum strength 45. Tudunk? Nem tudunk itt fejleszteni, majd csak később. Nem baj. Hoppá. Hát ugye a játék felépítése miatt egyébként sajnos eléggé nehéz látni néhány dolgot, meg sajna nagyon sokszor az van, hogy egymás elé lépkednek. Pont emiatt, hogy ugye az irányítás az click and point. Aha. Na várjál, én szedem az íjást, szedjen a másikat. Kezd meg! Na, vedd már fel. Jó, és akkor megyünk tovább. Ennyi volt az első pályarész. Ezek a gúlegerek, ezek nagyon sokáig megmaradnak, mint ellenségek. Jó. Itt nincs semmi. A másik oldalt láttam egy vérköcsögöt. Itt van. Ezt felvesszük, odaadjuk Wilhelmnek, hadd igya meg. Nekünk van elég vér, mert nem használjuk, mint ez a pöcs. Jó. More dark worship. Is there no end to the vampiric taste for blasphemy? Geronald celebrates the transfiguration of death, but I do not share his fondness for the grave. I have died once to become a Canaanite, and do not seek to die again. Hát igen, ugye, ahhoz, hogy valaki váltó legyen, meg kell halni. Igazából nagyon sok cucc van itt, ugye a Canaanitok meg a kapadósnőkről, meg minden. Oké, szuper, valaki szintet lépett, ha jól hallom. Új szintet nyertem. Christof has gained a new rank.
És akkor mi lettem? Neonét vagyok már most. Ja igen, az az igazság, hogy ahogy fejlődünk, meg lépünk szintet, úgy fogunk, ugye fledgling-el kezdődik, aztán van neonét, és így nőnek tovább. Hogy is van? Mi is csőzé? Wilhelm. Ő is neonét. Na, 10-es szinten jó. És mi meg vagyunk 9-es generáció. Itt van fent, igen. Tehát én 9-es generáció lettem, Wilhelm 10-es. Ami gáz, de nem baj. Hát néhány dolgot átpakolunk neki. Nézzük. Nem sok mindent tudunk már magunkkal vinni, de ez van. Egyébként a kapadósok kibújnak a homokból, amit láthatjátok, ők a földben alszanak. Nincs esélyed, komám, ketten kifölünk. Hát, sorry. És ugye kibújtak itt a földből, meg minden. Ó, nem áll még egy víz. Van még helyed? Vigyette. Nézzük, ebben mi van. Vérpotyi? Lehet az is a tiéd, fiam. Na. Majd mi eltartjuk magunkat. Itt van még valami, ami világított, de úgy látom, az csak egy glitch. És ha minden jól megy, akkor mehetünk itt tovább. Minden egyes vámpírnak ugye van generációja. Ez azt mutatja, hogy hány lépéstől van elválasztva fénytől. Kérdett a picsa, én ülöm a skeleton. Csinálja már! Wilhelm, te pöcs vagy. Jó, eljövünk erre. Egyébként körbe megy az egész, úgyhogy tök mindegy, merre megyünk. Hagyja a békén! Visszamegyünk! Hú, na ezért várjál. Ezért várjál, fiam. Olyan maflást kapsz, hogy csak na. Össze is poroltad magad, mi? Akkor átkaptál. Igen. Úgyhogy... és ugye az, hogy van neki generációja, meg ebben a játékban igazából a többi játékban a generáció az hozzátesz ahhoz, hogy mi vagy. Tehát ez van. Aztán még itt is van oldalt egy patkány. Van egy spoti. Ez mi volt? Sapi, király. Adunk neki egy sapit. És Wilhelm tele van, úgyhogy hozzá már nem tudunk pakolni. De nem gond. Ide jöjjünk már még fel, mert talán mintha a lépcsőn itt még lehetne esetleg valaki, de nem biztos. Nem. Jó. Akkor mehetünk tovább lefelé. Ja, hoppá, dehogy nem, van itt valaki? Hello, komám, hát te... Olyat kapsz meg, fial. Jövünk erre. Megint majd kibújnak itt a földből nekünk. Tehát ilyen érdekes helyen vannak ők. A szonyja. Valahonnan lőnek, úgyhogy ezt nekünk ki kéne állítni. Ez az. Elcsúlt a csombkovácshoz. Azaz. Gyere, engem támadjál, genya. Ugye, zombi. Na, halljál meg. Csak ide neki. Jó van, jók vagyunk. Igen, arra mehetnénk tovább. Itt van egy hordó. Meg... az az igazság. Nézzünk már rá erre, hogy ki tudjuk-e nyitni. Ja, hogy arra nem tudunk még menni. De kinyitottuk, nem baj. Mert erre viszont tudunk menni, ez biztos. Ez az, ide feljövünk. An earthen floor blankets this room. Aye, the Cappadocians do bury their newly embraced in a ritual of death.
Tehát arról van szó, ugye, hogy a kapadócsiánok eltemetik a sajátjaikat, mikor feltámasztják őket vámpírként. Ez egyfajta újjászületést jelent nekik. De hát ugye ez klántól függő, mindenki hogy reagál dolgokra. Hé, 5-1 ellen. Na, üssön rá. Egy megvan. Gyere, Wilhelm, küzdjük őket. Majdnem. Ugye, ha így jól elvedik őket, igazából... Hoppá. Jó. Jaj, anyám, csezd meg, hogy te ráállsz mindenre. Wilhelm. Van egy fegyó. Van egy papíros, és itt volt egy gyűrű. Megvan, Silver Ring, amit nem veszünk föl szerintem. Bármint, hogyha a Silver az nem is csinálna nekik semmit. Eljövünk erre. Itt van még egy emberke, nem hagyunk senkit élve. Mindenkit kiírtunk. Gyere már vissza! Vissza, gyere! Nem meneküljél! To the abyss with thee! Hoppá! Kettő ízből kapott, fiam. Így mi? Én szerintem itt mindenki ki van ütve. Így megyünk tovább. Itt csak azért csináljuk végig az egészet, hogy megkapjuk az összes XP-t. Még el fogunk jönni emelre, és attól függetlenül, hogy emelre kéne tovább mennünk. Itt nincs olyan sok minden, úgyhogy már igazából nem vagyunk messze a célunktól. Na, haladjál már! Jó. Akkor adunk néhány kis potit neki, mert ő nagyon oda van. Nekünk meg nagyon nem kell. Az ezüst gyűrűt azt hiszem be tudjuk tenni. Spiked Mace. Ó, bakker. Jó cuccokat kaptunk, csak nem tudjuk használni. Patkány! Patkány! Ennyi már, fogd meg a patkány! Ó, de anyám! Gyerünk már! To the abyss with thee! Patkány! Kettő. Én még láttam patkányt. Nem téged. Jó. Ó, gold ring. Sír. Betesszük, hogy csinosak vagyunk. Igen, na, megölöd egyedül? Segítsek? Hát, fiam. Jó. Azt mondja, hogy lejövünk. Esküszöm, én még láttam egy harmadik patkányt. Na mindegy. Ezt a kettőt is odaadjuk ennek a bűbánatnak. Mert telezabálja magát a cuccainkkal. Jó. És akkor mehetünk erre szépen. Na nézzük. Gyorsan leütjük a zombikat, meg az éneket. Őket könnyű elvileg. Na, üssed már. Na jó, akkor a kapadócián veszik célba. De Slampy köcsög. Hagyd abba!
zombuk. Jó. Ezeken az ajtókon nem tudunk bemenni, erre el tudunk jönni. És akkor itt van egy táblácska, amit megnyomunk. Itt nagyon jó rejtett aranyvót, meg itt van valami a földön, amit felvehetünk, csak nem látom Wilhelm miatt. De figyelj, fiam, nagyon rád férne egy Blood Heal. Nincs ott semmi. Jó. Akkor amit akartunk, azt ott meg is csináltuk. És akkor menjünk tovább. Itt vagyunk a monaszteri 3-on most már. Várjad, vissza. Itt vannak dolgok. Nyugodtan püfeljed őket. Messze, én eddig lootolok, jó? Ketten oda csaptunk neki, az vége volt. Jó, nagyon jó. Van itt még egy Scroll of Awaken. Ez nekünk igazából most nem kellett. A Kapadósian labirintus az egyik legkönnyebb a magasabb fokú dungeonok közül. Persze természetesen úgy épül fel a játék, hogy mindig egyre nehezebb legyen. De későbbiekben, hogyha 10 Awaken Scrollod van, akkor sem biztos, hogy megmutat. Úgyhogy... És Wilhelm mindig elinkább. Fasz ki van vele. Egy ilyet csezd meg, egy. Ne haraggáljál engem! Wilhelm, tőd fel! Fiam, kill fel. Annyira rossz az NPC-nek úgymond az irányítása, hogy ezek simán a szarba hagynak téged. De hát ez van. Haha, mellé, pöcs. Jó, itt nincs semmi igazából, akkor eljövünk erre. De először Wilhelmnek adunk egy kis vért, mert az akkora pöcs. Magától nem iszik, pedig adtam neki eleget. És akkor egy Blood Heal-t megejtünk neki. Most jó állapotban van, úgyhogy mehetünk. Zombit meg akarom lenni. Kis aranyat dobáltak nekünk. Hol van? Itt. Ez az? Ó, mit kaptunk? Karteret? Azt betesszük oda. A gyűrűt meg átadjuk Wilhelmnek. Ő is kapja már valami slükket. Jövünk továbbá, nem csak ennyi. Hát még érkeznek, ott van a fogad, nem? De figyú, most már akkor elég volt belőled. Kapd el! Kapd el! Kapd el! Kapd el! Kapd el! Fiam, kapd el! Kapd már el! Te szerencsétlen pöcs! Hát Wilhelm az mindjárt kiesik. Na végre! Úgyhogy nem engedjük el, mert ez a hülye ez mindjárt meghal. Ajajám, borzasztó ez a Wilhelm. Egyébként az összes ilyen kezdő vámpír, hogy ilyen karakter az eléggé gáz, tehát ez van.
Majd mindjárt lejjebb megy a frenzy, mert nagyon megsillettük a dolgot. Heal. Heal-eljél. Nagyon jó, kezdesz helyreállni. Na, végre. Jó, megyünk tovább, mintha mi se történt volna. To the abyss with thee! To the abyss with thee! Így. Azzal hagyom, hogy játsszam. Na, nem csinálsz neki semmit? Jó. Tis Garonal's study. Now to find the key that unlocks the secrets of the dead. Igen, meg kell keresnünk a kulcsot az ajtajához. Ugye itt van Garinolnak a szobája. Úgyhogy eljövünk erre. Itt van még egy csóka. Egyébként itt mindegyik ugyanúgy van öltözve, mert ugyanaz a karaktermodell, tehát egész pályán ugyanazzal az egy-két csókával küzdöttünk. De hát erről szól egyébként egy ilyen régi RPG játék, hogy majdnem minden figura ugyanaz. Ezt a zombut ezt megöljük. Ne simogassatok! Én nincs mi! Ne simogassatok! Jó, szerintem ott sincs semmi. Itt nem tudjuk kinyitni. Itt sem tudjuk kinyitni. Ajaj, na most hogy van ez? Na várjunk. Nem. Tehát biztos az, hogy itt ide kell jönni. És itt van valami, ami kinyitja az egyiket. Csak nem emlékszem, hogy hol. Itt. Azért mondom, hogy emlékszem, hogy valahol kinyitottuk. Még jó, hogy kb. 6-szor játszottam le ezt az egész játékot, mi? Gyertek, haver! Ne simogass! Gyerünk! Hát Wilhelm az megint Na, gyerünk! Mind is troubled. Let us soothe the tumult in thy mind with the comfort of the tomb. Hányan vagytok? Hol van Wilhelm? De szórakozol. Anyám, ez be se akarsz jönni ide. Megvártam, amíg ránézek. És akkor... Ha minden igaz, akkor itt már nem támad föl senki. Jöjjünk már el erre egy picikét. Ott nincs semmi, ugye? Nincs, jó. Eljövünk fentre. Gyerünk! Úgy. Jó. Csontváz. Első segget élvez. Nem engeded a kötőt. Gyerünk! Akkor egyél. Így ad mindet? Hát, ja, nem képes meginni az összes fejet.
Thy mind is troubled. To the abyss with thee! Let us soothe the tumult in thy mind with the Nagyon jó. comfort of the tool. Wilhelm gain the new rank. Egyébként nagyon jó, tehát Wilhelm fejlődött. Majd mindjárt megnézzük, hogy mi akkor a 2-es szín. Nézzük, mi lett belőle. Ankilé. Hát, na, az a felnőtt gyerek. Na. Itt nincs semmi, és akkor ezt kell innen levennünk. A key. A key in the form of a finger bone. Bizony. Megvan a Gerinolnak a szobájához a kulcs, amit kb. Vagy 4-en őriztek. Hát fiam, megerőltetted magad. Jöjjünk már el erre, mert még nem tudom, hogy mi van idegen. Lehet, hogy semmi. De lehet, hogy egy körbejáró. Aha, csak erre egy shortcut. Jól van, lejöttünk, és akkor bemegyünk ide. Ezt szépen megnézzük, hogy na, akkor most mi van. Szuper. To the abyss with thee! Jó. Lelőjük a zombot. Vannak még itt, hogy nyugodtan. Így, meg ott volt egy dagger. Na, egy dagger. Oké, Wilhelm még el tudta tenni. Lejövünk lentre. Mondom, gyere már le, te... Az irányítás azért egy kicsikét szar. Itt vannak még ellenségek. Mindenkit kiírtunk, nem adjuk senkit. Loptatok tőlük, így játatok parasztok. To the abyss with thee! Na. Nem baj, jó van ez így. És akkor itt nincsen semmi. Igazából csak ki akartuk nyírni az XP miatt, úgyhogy nem gond. Itt megint nincs semmi. Itt nem tudom, hogy van-e. Amoda van, de ő majd másabb. Ezt felveszünk. Odaadjuk Wilhelmnek, mert ő mindig vérhiányos. Biztos vérszegény. És akkor még ezt a pöcsöt itt kinyírjuk. Haha. Szó szerint oszoljatok, testvéreim. Ide lejövünk. Itt felszedjük még azt a 2 csillivilli pénzes zsákocskát. Hát na. Középkorban vámpírnak lenni biztosan gazdaságos dolog lehetett. De le van szarva. Nézzünk akkor be Gerinos szobájába. Feel the cold embrace. Tomb whelp. Ennyi voltál, fiam. Van itt egy pajzs. I can carry no more. Oké, te se, én se. Akkor itt marad, nem kell a pajzs. Ez mi? What beast once wore this skull upon its neck? Találtunk valami koponyát. El tudod még tenni? I can carry no more. Nem tudod eltenni, mi? Akkor nézzük már meg, hogy ez mennyibe kerül. Poinard. More dagger. Ez egy sima dagger, úgyhogy a sima helyett eltesszük ezt. Ezt átadjuk Wilhelmnek, és talán akkor beférne ide, ugye? Igen. És akkor ő meg... Ja, oké. Na várjál, akkor Christofnak azt odaadjuk. Ezt meg ide. És akkor most vissza. És elolvassuk. My newest child, Mercurio, hath proved a tainted blessing. Though he is ambitious and untrustworthy, he has added much to the protection of this house. He drinks the power of death with an unquenchable thirst, and could become the greatest student of the grave, but he hath little respect for our ancient alliances with the other Cainites, and could reawaken old feuds. The ungrateful puppy even seeks to seal his crypt from me.
Does he not know that I can crack his sealed crypt at any time with my anointed skull of the Lamia? Alas, but I do require Mercurio's aid until such time as I can fathom the secrets of the golem and gain its protection. I would that I had the lore of Rabbi Mordecai ben Judah to aid my experiments, but as I lack the wisdom of the Kabbalists, I would deal with the devil himself in these parlous times. If Mercurio is charged with the protection of this haven, I wonder that we have not yet faced him. I would have words with this Mercurio. Venerable Garanal should not have to rely upon an untrustworthy child. Hát igen. Mercurio egy pöcs. De ez van. Mi pedig talán be tudnánk tenni a naplót még ide. És akkor felhasználtuk az összes helyünket, még sőt többet is. És akkor amit felvettünk koponyát, azzal tudjuk igazából kinyitni a ajtaját ennek a Mercurionak. Ő itt van egy picikét visszább, nem messze Gerinolnak a helyétől. Itt ebben az eldugott kis vacakban, hol is van, várjatok, itt. Itt van Mercurionak a szobája. Csinálunk egy mentést, mert ő egy pöcs, és mérgez. Szép. Jó régen mentettünk. És akkor igazából menjünk neki ennek a pöcsnek. What? How comes thou here? Flee now, and the great Mercurio will not smite thee. So, hiding like a rat in a hole, whilst thy kin fight valiantly in defense of thy theft. Thou art a clotpole of a coward. I hide not. My work is too important. Work thou hast interrupted. I shall crack open the tree of life and uncover all the secrets of death and life. Hát itt a másodikat választjuk. Elmondom neked, mi az élet és halál titka. Vagy ideadod azt a rohadt papírlapot, vagy kinyírunk. I shall tell thee the secret of death and life. Give us the nod fragment, and we shall let thee live. Nay, thou wilt tell Garanal of my theft. 'Tis better I bury thee in a secret grave, with stakes of oak piercing thy hearts, and wraithworms shall hollow out thy noble brows and robust cheeks. Akkor most már úgy kell szükölni. Ó, na ne, Wilhelm, te pöcs. Békén hagyjál? Köcsög. Na várjál, rohadjál meg. Várjál. Te akartad. Kinyírlak? Kinyírlak, rohadj meg. Kinyírlak? Ne lopjál már vér. Én nem tudom megharapni, mert meg tud engem. To the abyss with thee! I am weak with lack of precious blood. Nem állsz. Tűnjél már! Gyerünk már, csezd meg, üsd már meg! Ne legyél már pöcs! Hagyjál már! To the abyss with thee!
To the abyss with thee! Akkor is kinyírlak? Akkor is kinyírlak, akármennyit hillescsezd meg. Elfogy a vér, azt oda vagy. Igaz, hogy 3 óráig foglak püfölni, de kinyírlak. The signs of Gehenna, Canto 4. So too, our grandsires will rise from the ground. They will break their fast on the first part of us. They will consume us whole. What means this dire portent? This is a great secret known to a few wise vampires. The Book of Nod tells us that the 13 ancient founders of the vampire clans will one day rise from their age-old sleep. When these antediluvians emerge from torpor, they shall fall upon us, their descendants, and gorge their unholy thirst upon our blood. The day they rise is called Gehenna, or the Winnowing, and it signals the end of all that is. We know not how to prevent it, but even now Ekaterina searches for a way. Why didst thou not tell me of this? With such evil barking at our heels, we must hasten our work. Forgive us. Most young Cainites are not ready to hear it. They mistrust their sire, and that we cannot have. Dick, felkelt 2 perc, hogy elmesélje nekünk a dolgot, aztán visszafeküdt. Jó, akkor az első dolog, és most feltámasztjuk Wilhelmet. Te figyelj már, van neked véred? Nincs mi? Pöcs. Most visszakapod. Hát akkor vértelenek maradunk. Ez jó pajzs, pedig csesz meg. 4. Hát... Szerintem itt igazából más nem is nagyon van. És visszatérni sem nagyon tudunk, úgyhogy semmi gond. Szépen megyünk, mielőtt mindenki befrenzésedik. Azt nem szeretnénk, ha mindenki behűlne, úgyhogy irány vissza Christof. Szépen kimegyünk. Igen. Itt erre, igen, jól emlékszem. Itt meg majd jobbra. Itt megint jobbra. Igen, itt föl. Hát itt sajnos végig vissza kell menni a pálya teljes legelejére. De hát ez van. Ott ki az ajtón. Szuper. Ó, tök jó, már az első szinten vagyunk a 3-ból, úgyhogy nagyon király. Itt már csak föl egyenesen, és akkor ott vagyunk mindjárt. Ugye visszaszereztük a könyv szegmentet, vagy hát lapot, ami a Gehenna eljövetelét mondja el, és igazából be kéne szarnunk tőle, de mi nem vagyunk azok a típusok. Úgyhogy a lényeg ugye, hogy a... ezt itt hagytuk? Hát ezt most itt is fogjuk hagyni már. A lényeg, hogy az antediluvianok, azok az ősök, a 13 klán alapító, fel fog támadni egyszer a sírjából, és minden köcsög gyereket kinyír, aki ugye beletette oda, mert az egész arról szólt, még annó, hogy a 13 gyermek az kinyírta a saját szülő, hát klánvezérét, tehát a 13 vezért úgymond kinyírták, de van, aki nem ettől halt, meg blablabla, meg stb. Ez változó, a lényeg, We must hurry. Dawn approaches. The sun is our destroyer now, Christof. Remember this. During the day, thou must find a place to rest where no sunlight can enter. Let us return to the university, where Katerina shall surely celebrate our triumph. I cannot share thy pleasure over such a deed. Come now. Before thy embrace, did thou not slay evil creatures? Behold, thy mission survives even thy death. That is scant solace for the loss of my soul. Thou dost brood too much upon events thou cannot change, Christof. Seek consolation in our Promethean mission. Bury thy woe in the blood-drenched soil of battle. I have found that the fury of war weaves enchantments that soothe even the most troubled heart.
kindred and kind alike. I well know the seduction of warfare. Then thou knowest the joy of cutting a bloody swath through thy foeman. The only joy I felt was in doing the work of heaven as a soldier of God. I have done nothing to warrant this fallen state. How can God allow men to become demons? How can God snatch away the promise of salvation? God allows the innocent child on the battlefield to cry and does nothing. So why should God prevent the misery of a killer like unto thee? I do not know. I have not considered these things. Come, I promise thee a trip to the convent, but make haste. Dawn comes quickly. Hát ugye most mennénk Aneskához. Christof? Szuper. Ezt nem kell kivennem. Nem videó, csak My love? szöveg. Thou art accursed, if Christof be thy love. Nay, do not go, my lord. Let me look upon thee. Good my lord, forgive me. I was filled with fright to behold thee. Thy comely face is now sicklied over with a pale cast, and I scarcely recognized thee. Forgive me. Thou hast been gone so long, we feared for thy life. Thou feared aright, for I am dead to the world, and my soul is lost. Do I behold a ghost? Nay, I touch thy arm, and I know thou art flesh and blood. Not flesh, only blood. My lord, thy words do fill my heart with fear, and I tremble. Good my lord, why dost thou look so strangely upon me? My mind is filled with thoughts of such base villainy. My hunger for thee is stronger now than when my heart did pump its own warm blood. I know not what misfortune weighs so heavily upon thy soul, or has driven the rosy warmth from thy cheek, but the heavenly powers can banish all such darkness. Should they banish this darkness, they would banish all that is left of me. Say not so. My lord, I know thy heart, and thy soul is pure. My heart? My soul? Thy words torment me with remembrance of all that I have lost. I was a fool to have come here. I must never return to a house of God. Nay, I pray thee stay. My honored lord, thy soul is in peril. My honored lady, my soul is lost. My cause is doomed, and I am damned. I go. I will not look upon thee again. Then I pray thee, my lord, receive this token of me. 'Tis but a small amulet of St. Jude. Thou didst give it me, and it hath soothed the pangs of mine own heart that began when first I beheld thee, and a desperate, hopeless love did grow in my breast. Mayhap it will be some consolation to thy doomed cause. Art thou deaf, woman? My cause is lost. Therefore do I offer thee the amulet of Jude, patron saint of lost causes. Oh. Thou, sweet heavens, guide him. Ezek poplet hülyék. Na mindegy. És akkor itt a banya, akire vártam. Ezt hallgassátok, skacok. He hath taken me. He hath taken the best of me and left nothing but a shell. In his home of bone, in his halls of skin, behind his walls of flesh, he hath taken all I had. Ez a csaj olyan, mintha a drogokon lenne, egyszerre beívott volna, vagy nem is tudom, tehát fú. Egyébként ez egy fő karakter, de nem fogom elárulni a titkot, de csak meg akartam nektek mutatni, hogy viselkedik a valaki, amikor be van baszva, meg még ráadásul drogozik is. Ne vegyétek komolyan, ez csak ilyen. Egyébként meg van őrülve a csaj, de nem számít. Úgyhogy most szépen fogjuk és le fogjuk adni a küldit, és itt fogjuk befejezni a részt, mert már nagyon elhúzódott. Lehet, hogy egy picit vágni is fogok belőle, mert tényleg nagyon hosszúra sikerült ez a videó.
Úgyhogy szépen feljövünk ide az egyetemre. És bemegyünk az ajtón, és győzedelmeskedünk. Vagy nem. De igen, itt vannak, jó van. This is most excellent, Wilhelm. Our alliance with the Cappadocians shall strengthen when I reveal Mercurio's treachery to Garanol. Wilhelm, thou art a Brujah of surpassing splendor. Our grandsire Brujah himself would feel pride at this. In modesty, mistress, I could not have done it without Christof's aid. He has done well. Christof performed admirably, my sire. I believe he is ready to know of the oncoming struggle. What struggle is this? The Jihad. The great war of all the vampire clans. The Tzimisce against the Tremere, and us against both. The Tremere? The Tremere were once a house of mages, part of the Order of Hermes. They stole Cain's gift from an ancient of our kind, an antediluvian, one of Cain's grandchildren. They seek to infiltrate and control all the world. They couple the power of Cain with the ways of unspeakable magic. The fiends from the Carpathians, the Tzimisce, are fighting the Tremere even as we speak. The Tzimisce have invaded the ancestral homelands of the Ventru, which puts us in a strange alliance with the very Ventru who destroyed our great city of Carthage. So, we unite with the vampire prince of Prague, the Ventru Rudolf Brandl. For now. Thou hast reason to hate the Ventru as well, Christof. Thou fell in battle against the pagan barbarians because the Ventru made puppets of thy leaders. The Ventru sent thee into battle to stop their Tzimisce enemies. Most of the barbarians were revenants, ghoul servitors of the Tzimisce. Other clans maintain havens here in Prague. Thou hast met the Cappadocians. The Nosferatu lurk below the graveyard in the northern quarter. Most of King Otakar's family, the Premisils, are Tzimisce ghouls. With the entrance of the Tremere into Prague, a struggle is bound to ensue, leaving the mortals greatly abused. We must avert this horror. Many in Prague have disappeared, including Brujah. We suspect they fell victim to the Tzimisce fiends, or the usurping Tremere. We must stop the abductions. First, we must seek to undo the damage done by the traitorous Mercurio. Mistress, I wish to approach the Jewish quarter and warn the rabbi of Mercurio's meddling. If their golem hath suffered a cowardly attack, it may not be able to protect the Jews from the Tzimisce. We have no alliance with the Kabbalists in the Jewish quarter, and they have powerful charms of faith to wield against our kind. We have a duty to protect the mortals. Should we deliver unto them this news, mayhap the Jews will owe us a boon. But we have much to do first. In 3 nights' time thou may deliver thy message. Take Christof with thee, but beware. The Kabbalists have no love for the likes of us. Three nights' time may be too late. After one mission with Wilhelm, thou hast become very like him. So be it. Wilhelm, take Christof to the Jewish quarter this night, and warn the rabbi. Na, szupi. Láttuk a küldét, azt még nem is csináltak nekünk semmit. Úgyhogy mi most fogjuk magunkat, és lemegyünk szépen az alsó kriptánkba. Ide lefutsz szépen. Meg oda. És akkor lejövünk ide szépen. Elosztjuk gyorsan a pontjainkat, mert sokat fejlődtünk. Meg le tudjuk ide pakolni a cuccainkat? Valami. Ezt kéne elrakni, meg hát, egyelőre lakok én ide mindent. Majd eladogatom őket, ha lesz rá időm. A napról, igen. Ezek ilyen extra cuccok. Ez most nem kell.
Jön Wilhelm, ő átpasszol nekem mindent. Ez az. Hát elég remek állapotban vagyunk. Így. És akkor lepakolunk ide mindent. Így, meg... lehet jobban járnék, ha erre tenném őket. Így, ezt meg ide. Jó. Oké, ott elpakoltuk, és akkor fejlődünk egyet. Megkaptuk a Black Dexterity-t. Adjunk rá egy pontot, és akkor Blood Stamina az minket nem érdekel. Celerity-vel nem nagyon megyünk, és akkor megkaptuk a Proteánt is. Bármi aztnak nem fogunk haladni. Rányomunk egyet az évre. És akkor a Strength-et azt felnyomjuk, ha sikerül, akkor 50-ig. Igen, a Dexterity-t is nyomjuk fel egy kicsit, 45-re. És elfogyott a pontunk, úgyhogy Christof az ennyi. És akkor megyünk Wilhelmre. Neki nyomunk egyet a Feed-re. Ő már használja a Feral Cloud, úgyhogy arra rányomunk neki vagy 2-t. És fejlesztünk egy kicsit a Strength-en. Hát meg a Dexterity nem enged semmit? Jó, akkor nem enged. Akkor neki ennyi volt. Visszalépünk akkor ide. Kill the Golem. Jó, van csak meg kill-elem. Nekünk még itt van cuccos az inventorynkban. Úgyhogy ezt gyorsan lepasszolom. És csak egy ilyen scroll tartok magamnál. Hopp. És akkor csinálunk egy szévet gyorsan. Mastery. Közben el kéne menni, eszegetni, mert mindjárt éhen halunk. Sőt, szerintem már rég be kellett volna kattanniuk, de mindegy. Na mindegy. Ez van. Úgyhogy... Jó vaskatok, én köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a részt. Egy picikét tovább tartott, mint szerettem volna, sőt, majdnem a duplája lett. Úgyhogy én várlak titeket vissza a következővel, akkor megyünk tovább, és meg fogjuk ölni a gólemet. Addig is köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és megnéztétek. Sziasztok!